Április 12-e. Fontos nap a történelemben. 1861-ben ezen a napon tört ki az amerikai polgárháború, amelynek célja a rabszolgaság megszüntetése volt. A korábbi tanításokkal ellentétben 1945-ben épp ezen a napon fejeződtek be a II. Világháborús harcok Magyarországon, bár a szovjet vezetőség már április 4-én jelentette Sztálinnak, hogy, idézem, Magyarország teljes területét felszabadította a német fasiszta uralom alól. Valójában az utolsó magyar területet, a Körmendhez közeli Pinkaminczenthez tartozó Dénes és Kapui Majort csak 12-én foglalták el. Napra pontosan ekkor, az óceán másik oldalán, a Georgia állambeli Warm Springsben 62 éves korában agyvérzésben meghalt Franklin Delano Roosevelt, az amerikai Egyesült Államok 32. elnöke, akit a sorban a korábbi alelnök Harry Spencer Truman követett. Itthon két évvel később, tehát 1947. április 12-én Budapesten megszületett Boros Lajos zenei szerkesztő, aki manapság műsorvezetőként ismertebb, bár több zenekarmenedzsereként is működött. Talán nincs harag, ha azt mondom, hogy a zenei világ számára mégsem elsősorban miatta vált emlékezetessé ez a dátum. Inkább a rock'n'roll születésnapjaként, hiszen Bill Haley 1954-ben e napon rögzítette Rock Around the Clock című halhatatlan lemezét egy új korszak nyitányaként. És hogy a keleti blokk számára sem jelentéktelen nap április 12-e, elég, ha felidézzük, hogy világszerte ekkor tartják az űrhajózás napját, annak emlékére, hogy 1961-ben a Szovjetunióban földkörüli pályára bocsátották a világ első embert szállító űrhajóját, fedélzetén Jurij Gagarinnal. Április 12-e fontos szerepe tehát elvitathatatlan a világtörténelemben, de ha Vas megyében, pontosabban Körmenden hozzuk szóba ezt a dátumot, akkor a fentiek bizonyára jóval kevesebbeknek jutnak eszébe, mint 1987. április 12-e itteni eseményei. Akkor valami olyan történt ebben az álmos kisvárosban, amire az egész ország, sőt, mint később hallhatják, még a külföldi közvélemény is felkapta a fejét. Pedig a nyugati határ, a kapitalista métej, vagyis Ausztria közelsége miatt nagyon kevés fejlesztés jutott erre a tájékra. Néhány kisebb üzem kivételével itt nem dübörgött az ipar, és bár a híresebb zenekarok és előadók azért néha eljöttek, mégsem mondhatjuk, hogy itt pezsgett volna legjobban az élete hazában. Az itt élők egy részében mégis élt a virtus, a szándék arra, hogy megmutassák magukat az országnak, hogy bebizonyítsák, innen is lehet nagyot alkotni. Egy maroknyi fiatalnak erre a sport, a kosárlabda adott lehetőséget, amit korábban ők, sok minden más mellett, önmagukért, egymásért, a közös sikerért műveltek önzetlenül, odaadóan, becsvágytól fűtve, ifjonti hevülettel. Hogy mi lett ennek az eredménye? Hát ezt ünneplik most már 20 éve minden április 12-én Körmenden. Nem látványosan, nem szónoklatokkal, hanem belül, lélekben. Emelkedő pulzussal, melegséggel a szív tájékán, felidézve egy felejthetetlen mérkőzést, és az azt követő megismételhetetlen ünneplést, napokat. Azt a napot, amikor sporttörténelmet írva a körmendi kosárlabda csapat megtörte a fővárosi együttesek hegemóniáját, és első vidéki együttesként bajnoki címet szerzett, hazai pályán legyőzve a budapesti Honvéd csapatát. Rengeteg ember, játékosok, edzők, vezetők, családtagok, barátok, ismert és ismeretlen segítők, támogatók, szurkolók, ezrek sikere és öröme volt ez a nap. Sok ezer embert nem kérdezhettünk meg, de egyet kiválasztottunk az arra érdemesek közül, hogy ő idézze fel nekünk a kisváros dicsőségét. Patonai Imrét, a csapat akkori vezetőedzőjét hallhatják, akinek átmenetileg az egészségét sem kímélte a siker, de mint hallani fogják, egy cseppet sem bánja, hiszen társaival együtt szinte gyermekkora óta akart előbbre és előbbre jutni a siker lépcsőfokai. Hát őszintén megmondom, hogy az, hogy országos szinten mi mikor érünk el valami óriási eredményeket, a legelején ez azért nem merült fel bennünk. Csupán a sport, meg a kosárlabda iránti szeretet, meg ugye a város iránti szeretet vitt bennünket mindig előre, és amikor elértünk ilyen kisebb részeredményeket MB2-be, vagy MB3-ba, én ugye 68-ba játszottam először egy MB2-be jutásért egy osztályozót, az ugye jövőre lesz 40 év,
még a Szabó Lacékkal, Kristófékkal, és hát akkor az azért már egy olyan dolog volt, hogy ott álmodoztunk, hogy hú, egyszer MB2-be fölkerülünk, tehát mindig volt egy ilyen ösztön bennünk, hogy előbbre, meg valahol működött mindig az a dolog bennünk, hogy jó lenne egyszer ezt a kisvárost még följebb emelni, meg megmutatni a különböző embereknek, hogy azért mi vagyunk, meg létezünk, tulajdonképpen ez hajtott bennünk. Személy szerint engem is, mert amikor Pécsre kerültem a 70-es években, akkor már az itt komolyabban ment a kosár, de ott úgy éreztem, hogy hát, Körmendről jött, szóval volt egy ilyen kis enyhe ellenézés, PVSK-ba akartam menni játszani, de nem fogadtak, hogy oda nem kellek, aztán fociztam a piacba, tehát volt egy ilyen, működött legalábbis én bennem, de szerintem mindannyiunkban, de amikor ez igazából komolyan felvetődött, hogy mi most aztán egy országos szintre lépünk, az egy minőségi ugrás jelentette, amikor a főiskola révén ide kerültek olyan magas játékosok, akikkel ez úgy hosszú távon reálissá válhatott. Ugye addig voltunk MB2-ben meg egyebek, de igazán amikor ez a Szlávik, Szűcs, Vavra, aztán ezek a játékosok ide kerültek, meg látszott egy háttér is, hogy igen, itt van egy főiskola, és ide lehet majd beiskolázni. Igazából akkor mertünk olyanba gondolkodni, hogy na majd, ha egyszer fölkerülünk MB1-be, akkor mi lesz, stb. De hogy mi MB1-be bajnokok leszünk, ez még akkor abban az időszakban nagyon így nem merült fel. Tavaly ünnepeltük ugye a harmadik évtizedes fordulóját, 30 éves évfordulóját annak, hogy NB1-be került a csapat. Akkor, amikor nehézségek árán lett csarnok, és lejátszott az első hazai meccsét az NB1-be a csapat, akkor azért már motoszkált a fejekbe, hogy na mi lenne, hogyha, vagy mire gondoltatok, hogy milyen szintű csapat lehet a Körmend az NB1-be? Hát persze, akkor azért 76-ban már komoly csapatunk volt, és tehát ez, amiről az előbb beszéltem, az akkor már létezett, plusz ugye összejött már a csarnok is, nem kellett betonon játszani meg a színházterembe, és érződött, hogy van mögöttünk egy olyan támasz, ugye akkor azt hiszem még nagy község voltunk, de már ugye érződött, hogy a társadalmi vezetők, a megye is egyre jobban a csapat mellé állnak, a főiskola, és azon a MAFC meccsen, amikor a MAFC ugye egyik legpotenciálisabb csapat volt már akkor Magyarországon, viszont még egy szoros meccsen kaptunk ki, egy nyitó meccsen, és akkor már azért úgy gondolkodtunk azon, hogy előbb-utóbb nekünk itt előre kell lépni, és olyan álmok is megfogalmazottak, hogy húha egyszer majd a vidék legjobb leszünk, húha egyszer fölmegyünk a dobogóra, tehát azt az időszakot már ide lehet sorolni. Emlékszel-e arra, amikor először fordult meg a fejetekbe konkrétan, hogy igen, esélyesek vagyunk, sanszunk van. Ugye az előző szezon sem volt gondoktól mentes, hiszen néhányan abba hagyták a játékot, tehát nem úgy nézett ki akkor az előző szezon végén, hogy ez a csapat esélyes lesz a bajnoki címre. Ti mikor gondoltátok először azt, hogy na gyerekek, meg lehet, ott lehetünk? Ez egy nagyon érdekes dolog, hisz a két legpont erősebb játékosunk hagyta abból a Trummel Laci és a Szlávik Csabi a játékot, és ő nagyon-nagyon féltette mindenki a csapatot, szurkolók, vezetők, hogy mi lesz, hogy lesz, de a mögöttük már lehetett érezni, hogy jönnek olyan fiatalok fel, akikre későbbiek során komoly szerepet tudnak majd játszani, de senki nem gondolta azt, hogy rá egy év múlva, hogy mi egyáltalán bekerülünk az első négybe. De valami olyan motoszkálatot gondolom a srácok fejébe is, Hódi Laci, Zsebe Feri, Szalai Gyuri, ebbe a generációba, hogy valahol ők meg akarták mutatni, hogy lehet előbbre lépni, és meg lehet fogni akár még a dobogót is, de az, hogy mi rá egy évre, miután a Csúcsú meg a Csaba abba hagyta, hogy mi bajnokok leszünk, ezt senki nem gondolta. Arra a csapatra, ha visszagondolsz, gondolom azért fel tudod idézni, hogy kik voltak akkor játékosok, milyen szerkezetű csapat volt az, mondjuk, ha nem is azzal a játékerővel, de mondjuk egy szerkezeti felépítésben a mai magyar bajnokságban mondjuk az egy sanszos csapat lenne, vagy teljesen más volt akkor még a kosárlabda, akár posztokat tekintve. Hát, hogyha úgy nézzük, hogy a Bebes Pisti volt a legmagasabb emberünk, 2,4 m, és a Molnár Laci, aki sajnos már nincs közöttünk, aztán az ő öccse, Kardos Laci 2,3 m, tehát már voltak azért 2 m fölötti játékosaink, de például a Hódi Laci az nem ért el a 2 m. De érdekes, hogy mit tudom, ilyen magas bedobó poszton, ami most ugye divatott volt, a Zsebe Feri 2 m, vagy akár a Szalai Gyuri 196 centivel. Tehát azon a oldalon már egy kicsit mentünk az európai szint felé és a magasabb szint felé, de például a center poszton nem értük el még azokat a magasságokat, hogy 2-10 meg 2-10 fölötti centerek, tehát a játék is egy kicsit más volt. Ellenben mezőnyposzton a Fodor Peti, Isti Szendrei, Isti apukája, bocsa,
csicsa, azért ott voltunk magasságban is, tehát nem volt, az a sorunk jó volt, a mezősorunk, centerben nem voltunk, de hát talán az egész magyar mezőny akkor még nem volt, ugye külföldiek nem szerepeltek, talán a Morgan Frici volt 2,7 méter, meg Polster Peti a 2,10 méter, tehát akkor még jól lehetett ellensúlyozni 2,4-jel, 2,5-tel is, akár vagy a Hódi Lacinak a gyorsaságával, a keménységével ezeket a magassági hátrányokat. Hát a mai mezőnyben most így, hogy 5 légiós van, nyilván ezt nem lehet összehasonlítani, akkor ugye 76-ot írtunk, illetve most már akkor 86-ot, bocsánat, amikor erről beszélek, hát ez az már 20 éve, és azóta azért nagyon sokat változott a kosárlabdán, taktikailag, szakmailag is. Korod szerint akkor te még nyugodtan játszhattál volna, ugye korábban föladtad a játékos pályafutást a vezető edzői posztért, nem hiányzott akkor a játék, vagy akkor te már ezt elfogadtad, hogy neked ez a szerepe? Hát igen, akkor már elfogadtam. 33 éves voltam, és valahogy ilyen mindig ilyen nyüzsgő, szervezkedő, nem partizán voltam, de ilyen típusú ember, aki úgy szeret szervezni, jönni, menni, csinálni a dolgokat, utána nézni, valahogy ez úgy bennem volt. És hát megnyugodtam, miután abbahagytam a játékot, mert mögöttem azért olyan képességű mezőnyjátékosok voltak, mint a Szendrei Sanyi, a Németh Pisti, vagy a Fodor Peti, tehát megvoltak azok a képességű játékosok, vagy ugye akár most már a Szár Józsit is megemlíthetem, aki 87-ben, ugye, mint 18 évesen, aztán az utolsó meccsen kezdő lett. Tehát mindig jött fel egy generáció ezen a poszton. Erre majd úgy szerettem volna kitérni mindenképpen később. Arra a szezonra mennyire emlékszel vissza, hogy alakult a végére az, hogy ott végzett a harmadik helyen a csapat? Hát nagyon érdekesen, ugye, mert nem volt az egyszerű, hogy feljussunk oda, és a playoff rendszerben se kerültünk abba a pozícióba, hogy mi ugye hazai pályán kezdhettük volna, és ugye azt köztudott, hogy azért létezett egy Csepel, létezett egy budapesti Honvéd akkor, ami sajnos már nem létezik, és hát azért azt tudta mindenki, hogy valaki elmegy Pestre, játékvezetés, idegen pálya, igazából nem a kisvidéki csapatokat nyomják, illetve segítik ott, és ugye volt egy baja, egy másik vidéki fellegvár, ami sajnos azóta, illetve tönkrement. Tehát az előzőben is egy kicsit voltak szerencsés momentumok, hogy mi becsúsztunk a négybe. És valahol akkor már annyira kezdődött érződni a csapaton, a játékosokon, hogy előbbre-előbbre, meg tovább-tovább, hogy ott már, amikor a négybe bekerültünk, ott már érződött egy valami, hogy Cseppellel kerültünk össze, a baja volt az első, a Honvéd a negyedik, és megmondom őszintén, sok mindenkinek megfolyt, ami kiverjük a Csepelt, a Honvéd meg kiveri a baját, és hazai pályát játszunk. Döntött. Ez megfordult a fejemben, megmondom őszintén, de nem tettem volna rá 5 forintot se, hogy ez így történik. És milyen érdekes a telepátia meg az élet, hogy nekünk sikerült kiverni a Csepelt, és megmondom őszintén, nem szurkoltam a Honvédnek, hogy a baját kiverje, mert nekem a baja szimpatikusabb csapat volt, mint a Honvéd, de az élet így hozta is a sors, és ezáltal adott nekünk egy olyan szanszot, hogy hazai pályán kezdhettük ugye a 3 győzelemig tartó mérkőzéssorozatot, illetve a 2 győzelemig tartó mérkőzéssorozatot, és hát ez akkor már azt hiszem mindenkit olyan lázba tartott itt Körmenden, hogy hát mindenki azt mondta, hogy ezt most már nem szabad elszalasztani. Igen, ez a következő kérdés, hogy milyen volt tényleg akkor a hangulat a városban, az utcán megszólítottak-e benneteket, éreztétek-e azt a nyomásterhet, amit mondtál, hogy innentől kezdve most már majdnem, hogy elvárták, hogyha pályaelőny van, akkor bajnokságot kéne nyerni. Igen, ennek egy nagyon érdekes pszichéje van, ugyanis most ugye láttuk a Cselacin is, hogy micsoda terhet tettek a nyakába, és biztos, hogy jobban úszott volna, hogyha a sajtó nem csinálja fel. Na most Körmenden meg nap mint nap, amikor ez a Csepel dolog jött, azt hát senki nem bizott abba, hogy mi kiverjük a Csepelt. Már rengetegen eljöttek Pestre a mérkőzésre, de igazából nem volt ez elvárás. Már mindenki veregette a vállunkat, hú, négybe bekerültetek, de változott a helyzet, amikor ez a szituáció előállt, hogy pálya előnyel kezdtük a döntőt. Ott már érződött mindenki a városban, meg szponzorokon, játékosokon. Szinte már azt mondom, hogy már edzésre lehetett nagyon tartani, mert már mindenki abba égett, hogy mikor jön a meccs, mikor jön a meccs. És hát ugye ebbe élték a játékosok is őket, hogy akkor még többen azért dolgoztak, tehát nem volt teljesen profi a csapat. Mindenhol mindenkinek mondták, nekem is. Hát bizony nagyon sok álmatlan éjszaka volt akkor, hogy mi lesz. És miután az első meccset sikerült ugye megnyernünk hazai pályán, onnantól kezdve meg már egy kicsit úgy érzem elvárásra vált, hogy most bajnokok legyünk. Még egy picit az időbe hadd lépjek vissza, amikor a Csepelt sikerült kiverni, akkor milyen volt a hangulat itt a városban? Akkor már volt ünneplés? Ó, hát akkor már fél város föl volt gyújtva. Tehát nem átvitt értelembe, de már a benzinkút előtt égtek
a kín a város szélén a lángok, meg zászlók, meg hát azért az már komoly, az már Körmend életében nagyon komoly felfordulás volt, hát rendőrség nagyon mellénk állt, úgyhogy nem volt bele semmi probléma, akár a főtéren, vagy bárhol mentek az ünneplések, de ott már egy kicsit érződött, hogy itt ez már több, mint egy sima kis buli. Az első meccs hazai pályán, ahogy mondtad, meg volt, utána milyen volt a hangulat mondjuk a csapatnál? Nem döbbentek rá a fiúk, hogy úristen, megnyertük az első meccset, most már aztán tényleg? Igen, ez egy nagyon nagy teher lett, ugye, hogy Pesten a Honvéd terem, hát az, arról tudni kell a Honvéd pályán, hogy egy nagyon rossz pálya volt, nagyon hazai pálya volt a Honvédnak, nagyon jó dobtak, és várható volt, hogy mi azt nem fogjuk tudni megnyerni, de úgy beszéltük meg a dolgot, hogy megpróbáljuk, és ha úgy alakul a dolog, akkor inkább megpróbáljuk a harmadik meccsre úgy tartalékolni az erőnket, hogy legyen esélyünk. Na most a Honvédot én nagyon jól ismertem, náluk mindig az volt, hogy ha fölment hozzájuk egy csapat, főleg vidéki, azok addig verték, ameddig élt az ellenfél. Tehát ha kellett 40, 50, 60, nem cseréltek, őnekik az volt, hogy most demoralizáljanak bennünket minél jobban. Megverjenek. Ott volt egy érdekes intermezzo is a meccs közben, hogy a bajai szurkolók jöttek fel Pestre, és nekünk szurkoltak, ugye, akik kiestek, aztán egy kakast is beengedtek a pályára a Honvéd terembe. Hát emiatt a sajtóban aztán meg is kaptuk a magyar ifjúságba a fenyítést egy újságírótól, nem említem meg a nevét, de ugye lecsűhészte a bajai meg a körmendi szurkolókat is. Most ez is különben egy kicsit hozzásegített ahhoz, hogy még dacosabbak legyünk. Én megmondom őszintén, akkor, amikor érződött, hogy elmegy a meccs, én próbáltam félrerakni az embereket, okosan lepihentetni, és hát elviseltük azt, meg elviselte meg a csapat is, hogy kaptunk egy nagy zakút, azt hiszem 29-28 pontos vereség volt, és úgy gondoltuk, hogy ezt le kell nyelni, de már a buszon hazafelé már azon törtük a fejünket, közösen, tehát mindenki, hogy most mit lehetne csinálni, hogy lehetne, mindenki mondta a magáét, hogy mind változtassunk, mind nem. És aztán egy ilyen közös taktikai értekezletből a buszon már kijött az, hogy mit fogunk csinálni vasárnap, és hogy lepjük meg a Honvédot, aki nagyon elbízta magát, plusz a pesti újságírók alá tették a lovat, hogy na, 28 pont, ez a Körvendén is most már dara lesz, az első meccs véletlen volt. Tehát mi ennek próbáltuk meg a pszichés oldalát úgy megfogni, hogyha mi a meccs elejét meg tudjuk itthon fogni, és ugye kint volt 3000 ember, ez a Honvéd csak Pesten képes arra, hogy ledarálja az ellenfelét, és ha meg tudjuk fogni az elejét, és megijednek, és elkezdenek kapkodni, akkor, és egy új taktikát próbálunk alkalmazni, akkor lehet esélyünk, és ezt már a buszon kitaláltuk közösen, úgyhogy ezt majd, ha idő kell, elmesélem, hogy mi volt. Persze, tehát annyiból állt, hogy mindenféleképpen, hogy le fogjuk támadni őket mindjárt az első perctől, és meglepetésnek a Szájer Józsit küldtem rá a Judik Bélára, akiről tudtuk, hogy csak jobb kézzel erős labdavezetésben, és ilyenkor a Honvéd a Henrik Robival szokta fölhozatni a labdát, aki amúgy centert játszott, ő rá meg a Szalai Gyurit, aki szintén egy agresszív védő, és ezáltal mindjárt az elején 2-3 labdát elveszített a Honvéd, és meglódultunk. És teljesen megzavarodtak, hogy ezzel a lépéssel megfogtuk őket, sőt ugye a Hódi Laci voltak olyan variációs lehetőségeink, hogy ők is 3-4 magasra játszottak, hogy szépen el tudtuk váltogatni ezeket a minőségi dolgokat, plusz a Szájer Józsi nagyon bátran játszott, és jöttek a Szendreinek a megszokott, nem véletlen, hanem félpálya körüli hármasai, és a második félidőben aztán a csapat is, a Zsebefer is egyre jobban fölpörgött, és onnantól kezdve, hogy ez az elején megrodjant a Honvéd, a Balogh Bundzsi bácsi, vagy hogy Balogh Józsi bácsi, nem tudott erre lépni. Nem tudott erre a taktikai húzásra lépni, és innentől kezdve elléptünk, és fokozatosan tudtuk tartani az eredményt, a Honvéd pedig egyre idegesebb lett. Tehát az a fajta stílus, amit otthon játszottak, azt sikerült ezzel megakadályozni, és végül is azt lehet mondani, hogy a vége felé már viszonylag biztosan hoztuk a meccset, és hát megtörtént, ami megtörtént 20 évvel ezelőtt, április 12-én, azt hiszem, hogy a körmendi sportnak egyik legnagyobb történése. Innen folytatjuk az ünnepléssel, de azért hadd menjek vissza a mérkőzés elejére, mert Sanyi, Fodor Sanyi könyvében olvastam egy érdekeset, hogy te úgy hangoltad rá a fiúkat a meccs előtt állítólag a mérkőzésre, hogy egyenként a Honvéd játékosokat kiparodizáltad, elmondtad, hogy kinek mi a gyengéje, hogy próbáltad így levenni a terhet a fiúk vállára, hogy ne is érezzék, hogy gyakorlatilag ez most egy sorsdöntő bajnoki címet eldöntő mérkőzés. Ebből hát, mennyi az igazság? Hát volt ilyen, mert ugye
amit az előbb is mondtam, hogy ő csak jobb kézzel tud labdát, abba az irányba megy, ő ezt csinálja, azt csinálja, és próbáltam egy kicsit ezt viccesebb formába előadni, és hogy hát ennyivel itt meg jobb vagy nála, meg ott ennyivel lesz jobb nála, és ez valahol az idegességet egy kicsit szerintem levezette, plusz az a pszichés támadás, hogy mi most letámadunk, és lesz, ami lesz, gyerünk nekik menni, és akkor ugye ebben bent volt azért ez a közönség is, aki ott lehet a pályaszélén, és teljesen megzavarodott a Honvéd. Tehát ez így történt. Zsúfolt ház volt, azt azért képeken meg tudjuk mutatni mi is ennél a beszélgetésnél a nézőknek, mert hogyha nem is jó minőségben, de azért megmaradt ez a felvétel szerencsére. Ez nektek előny volt, hátrány, nyomasztotta a fiúkat, vagy inkább plusz erőt adott, hogy tényleg nem az, hogy nem lehetett lejteni egy tűt sem, hanem még a bordás falakon is mindenhol lógta. Ez nekünk csak pozitív volt. Tehát a Honvédnál az a szokásos 16-18 szurkoló volt ilyen. Nem volt ő nekik otthon táboruk, meg aki igazán eljött volna szurkolni. Ez nekünk azért hozzátett egy 10 pontot biztos. Játékvezetés? Én azt mondom, hogy Pesten nem, de itt a Berki Král vezette ezt a mérkőzést, és még Csepelen is emlékszem, amikor a játékvezetésről ugye azt mondták, hogy Pesten így meg úgy, és amikor ott a Bebes Pista dobta a fontos pontokat és kosárlabda egyet is megadták, akkor már érződött, hogy a bírók azért valamit, nem az változást akarnak, de valahol azt nem mondom, hogy unták, hogy a Honvéd már 29-szeres bajnok volt, de valahol éreztem, hogy meg akarják adni az esélyt nekünk. És ez itt az utolsó meccsen Körmenden is így volt, nem fújtak a Honvédnak. Egy enyhen hazai pályát el lehet mondani akkor, amikor már elmentünk, és a Honvéd már ideges volt. De én szerintem korrekt volt, ezt utána kiértékeltük a honvédosokkal, és nem bántották a bírókat, tehát nem rajtuk mögött. Mennyire tudsz visszaemlékezni, neked mennyire vannak emlékeid magáról a mérkőzésről, mit éltél át, mikor gondoltad azt, hogy most már tényleg megvan? Az eleje egy nagyon, amit meséltem, az elején egy fordulópont volt, onnantól kezdve már egy kicsit én is megnyugodtam, mert azért én is nagyon ideges voltam, és jobban tudtam kontrollálni a meccset. És aki a kispadon is volt mellettem, vagy valami mindig szóltak egy okos szót, ott ült a Fodor Peti Bebes. Tehát mindenki ott a kispad is úgy együttműködött, hogy közben-közben onnan is jött egy instrukció, vagy ha látták, hogy az ember nagyon ideges, akkor nyugtatták. Tehát ez, azért mondom, ez már a buszon elkezdődött ez a közös munka. És a második fél időben, amikor már érződött, hogy ott az az előny, és megvannak azok a pontok, megvoltak az ellenfélnek jó pár játékos a fal problémával rendelkezett, akkor már jobban tudtam a szakmára figyelni, nem erre az izgulékony első részre, és akkor már jobban oda lehetett tenni a embereket különböző feladattal, hogy lesz meg a végjáték, meg hogy tudunk elhúzni, de ez annélkül nem sikerült volna, hogy nem lett volna mondjuk egy-két extra teljesítmény a csapatban. Ez lenne a következő kérdés, hogy hogy érzed, mennyire voltak idézőjelben alkotótársak a többiek, tehát a játékosok, mert azért, amit te is említettél, hogy a Szendrai Sainak is volt egy olyan kígyótéri három pontosa, ami nagyon szoros állásnál született például, ha én jól emlékszem. Szóval mennyire tették ők hozzá a maguk egyéniségét? Hát ez így történt. Ugye az elején, amit mondtam, hogy a Szájer Józsevvel a letámadással, a Sanyi hármasai. Most nem akarok így külön-külön, de például a Ferinek, a Zsebének is, aki nagyon sok végjátékot megnyert. Az első fél időben nem ment annyira, de a második fél időben még ő kezdte húzni a csapatot. Aztán ugye a Hódi Laci jó védekezése. Tehát ezek a dolgok úgy mind összejátszottak, de kellett hozzá azért egy-két extra, amit én mondtam, a Sanyinál is, Ferinél is. Ezek ennélkül nem lehet nyerni, tehát hiába bárki, bármilyen csapat, meg jó edző, ha nincs egy-két olyan húzó ember, aki eldönti a dolgokat, akkor ugye a taktika se ér sokat. Szalai Gyuri magához ölelte a labdát az utolsó másodpercekre, onnantól kezdve? Hát onnantól kezdve nagyon veszély, végveszély volt, ugye Körmenden és a csarnokban is, hogy ott félő volt, hogy a szurkolók nagyon szeretik a játékosokat, de hát ez egyértelmű volt, és hát a közönség is már ezt várta. Szerencsére senki nem sérült meg, mindenki dobáltak, meg hát ugye a pezsgők milliói, ugye a teremben úsztunk, egyszerűen onnan voltak azért kihagyások, egyszer-kétszer próbáltam visszanézni, de ott tényleg teljesen mindenki úgy elérzékenyült, és hát óriási ünnepés volt. Ezt nem is lehet elmondani, hogy milyen volt ez. Ott a csarnokban, aztán utána a városban több helyen. Hát igen, a csarnokban, és ugye Horváth Frigyes volt a komisszár, ő adta át a díjakat, és hát ott már mindenki meg volt őrülve, teljes háborús állapotok alakultak ki. Utcákon, tereken, amerre mentünk, ugye a 8-ason teljesen ledugult a forgalom, annyi ember volt, hogy megállt a forgalom, fényesen ablakon be, ki, zenés, és ugye hát volt egy olyan különleges epizód, amit
Ákegy mondjak, bár már sokszor megemlítettük, ez a Szabad Európás, hogy akkor voltak áremelések, akkor is áprilisban, mint most is, hogy a Kismárosban tüntetnek, és ugye leállt a 8-asan a forgalom, aztán akkor az esti híradásokban ezt helyesbítették, hogy nem ez történt, hanem bajnok lett a Körmend csapata, és hát akkor ugye, hát ez tartott nagyon sokáig ez az ünneplés. Nem is lehetett pihenni szinte, mert mindig valahova hívtak bennünk, se aludni, se pihenni. De hát ez egy olyan önfeled dolog volt, hogy ebben itt műünneplés nem volt. Tehát itt mindenki a szívét, lelkét abba is beletette. Közönség is, játékosok is, egyebek. Ezek még olyan őszinte, igazi őszinte megnyilvánulások voltak. Most is vannak, hál' Istennek a mi közönségünk, meg a mi szeretett támogatóink között megvannak, de ez akkor olyan volt, hogy én még azóta sem emlékszem, mi erre, meg ezelőtt se volt. Tehát ez volt szerintem nekem, csapatnak, Körmendnek eszem a csúcspont. Hát voltak ennek negatív kihatása is. Hát egy ilyen érdekes sztori volt, hogy nem tudom, negyedik, ötödik nap Friss Lacival egy ilyen sárga Porsche-val elmentünk Zalaegerszegre, az Isti apja, az Öspi, ugye köztől ismerik Öspit, egy nyitott Porsche-val ültek hátul, és bementünk a Aranybárány erre, és ott fröcskölték a pezsgőt, és énekeltük, hogy egerszegi majmok itt a magyar bajnok. Na most ugye mindenki azt várta volna, hogy hú, ezek a bunkók idejöttek, sötéteznek, meg stb. És nem ez történt, hanem egy ilyen nagyon jópofa társaság, akikhez aztán verődtek, bevittek bennünk a bárba. Hát ezt még jobban megítattak bennünk, és ugye együtt ünnepeltük a dolgokat. Ez is egy érdekes dolog volt. Aztán itt, hogy a városban is sokakkal szinte nem lehetett mit csinálni. Egyszerűen az emberek szeretete az fenomenális volt. Nekem jött be egy kis defekt, ugye a hetedik nap, amikor ugye már az italozás olyan szintre jutott, hogy pihenés nélkül, és már mit tudom, korsó viszkit kellett inni, extra, meg ilyenek, az emberben nem emlékezett rá, jött egy ilyen betegségnek hívhatjuk, de inkább hasnyálmirigyulladás és egy ilyen alkoholmérgezésből kaptam ezt, és hát akkor eltöltöttem egy padlószélén egy pár fél órát, és akkor egy 4-5 napot a kórházban infúziók alatt. Mi alatt a csapat elment Svédországba egy útra, Fodor Sanyi helyettesített, tehát meg volt az edző helyettem. Úgyhogy ezt is átéltük, de azt hiszem, hogy megérte. Hallották? Még ezt is megérte. Abban az időben nagy szenzációt jelentett ez a siker, akkorát, hogy az akkor még egyedüli tévé a Magyar Televízió sportos stábját is Körmendre csalta. 20 évvel ezelőtti tudósítás következik a Telesport műsorából. Körmend, ez a 10 000 lakosú kisváros eddig főleg csak a Battyányi kastélyról volt nevezetes. Újabban arról is, hogy 10 éves NB1-es szereplés után 100%-os hazai mérleggel első vidéki csapatként kosárlabda bajnokságot nyert. Megpróbáljuk megkérdezni, hogy tudnak erről vajon Körmenden, ne haragudjon, ide jönne egy pillanatra? Hallott a kosárlabdázók sikeréről? Igen, és nagyon örülünk neki. Amikor a mesnek vége volt, itt olyan világ volt, itt olyan borzasztó. Kivettem az udvarra, és akkor hallottam az éneket, stb. Nagy mulatozás, minden volt? Mi volt egy cigányzenekar? Gondolom a magasba dobáltak mindenkit. Mindenkit itt a edzőtől kezdve a kosarasokat mind. Fantasztikus. Legalább 200-300 ember itt végigvonult a városon többször. Növeli ezt Körmend városának rangját, hogy van egy ilyen nagy siker? Többen megismerik. Hát biztos, többen megismerik. Gyere egy kicsit. Tudod, mi az a kosárlabda? Hallottál már róla? Igen. Igen? És Körmenden jól tudnak kosárlabdázni a bácsik? Igen. Ennyi puszit még egyetemben nem kaptam, és gratulációt minden mérkőzés után. Nehéz, hogyha az ember siet valóban, mert úton útfőre megállítják az embert, és ilyenkor 20-an megkérdik, hogy mi, hogy vagy, család, a gyerek. És mi azon kívül, hogy próbálunk jól játszani, én szerintem máshogy nem nagyon tudjuk meghalálni ezt a lelkebb buzdítást. Hány pontot ér a nézősereg egy meccsen? Szerintem egy 30-ast. 30-ast? Az már tetemes előny. Többiek is ilyen sokra tagsálják a közönséget? Körülbelül annyi. Mi volt az a maximális elképzelés mondjuk a bajnokság előtt, amire azt merted volna mondani, hogy na, ez biztos, hogy meg lesz? Hát az első adba szerettünk volna bevenni. Új csapattal, de az első adba. Feltétlenül. Nagyon jól sikerült. Mi volt a siker fő titka? Hát elsősorban én szerintem a csodálatos közönségünk, és az a munka, amit egész év alatt csináltunk, ennek én úgy érzem, hogy ki kellett jönni egyszer.
Szóval nem olyan egyértelmű, mint a Gyuri mondott, hogy a 30 pont, mert éppen Henrik Robi mondta a Honvédnak a csapatkapitánya, hogy ekkora közönség előtt 4-5-ször nagyobb teljesítményre képes minden csapat, és sokszor saját közönségünk is felhozza az ellenfél játékosait. Mert hát akkor mondjuk nekik is ér 20 pontot a kettő különbség. A 10-en nyerünk, körülbelül. Igen. Annyit beszéltünk már itt közönségről, egyéb tényezőkről, végre beszéljünk arról a játékról, hiszen azért nagyon jó játékkal lett bajnok a Körment. Kinek mi volt a legemlékezetesebb kosár, a legemlékezetesebb pillanat? Nekem passzolták be a labda, körülbelül 10 méterről elvállaltam. Igaz, hogy többen majdnem leugrottak az árkéről, de sikerült is bement. Akkor már úgy éreztem, hogy nem lesz itt veszve semmi. Nekem személy szerint a legnagyobb élmény talán a baj a meccsről, amikor itt jól játszottam, 39 falut dobtam. A Honvéd meccsből volt hátra 8-9 másodperc, és nálam volt a labda, és elhatároztam, hogy senkinek nem adom oda, hanem lesz 4 másodperc, akkor ráfekszem, mert 5 másodpercig a labdát tartottam a szabályok szerint. Hát és ez sikerül. Mennyi volt a prémium a bajnoki címért? Én valahol olvastam, hogy 147 ezer forintot kapott összesen az egész társaság. Hihetetlen. Ez a Magyar Kosárlabda Szövetség hozzájárult, mert 2 évvel ezelőtt a ZTE-től átvéve a gondolatot, kidolgoztunk egy ilyen prémium szisztémát, ami megengedi, hogy a rendezvénybevétel, tehát a kosárlabda jegyek és bérletek bevételének 55%-át a csapat között egy eredményességi prémium rendszer szerint felosztassuk, ami azt jelenti, hogy egyes mérkőzésekre van az összeg kitűzve. Ez természetesen úgy néz ki, hogy az oroszlányt itt fog megverni, azért nem jár semmi, de idegenben egy erős csapatot megverni azért sok. Nézzünk kicsit előre, jön a BEK. Nekünk televíziósoknak külön fáj a fejünk, hogy világítási és egyéb gondok miatt erősen kétséges a közvetítés. De most nézzük csak a csapatot. Egy könnyű ellenféllel szemben is mi az elképzelés, mi lehet a cél a bajnok csapatok között? Hát annak ellenére, hogy egy-két cikket olvastam Magyar Hírlapban, Képesföldből, egy kicsit lehangolóan írnak erről a sikerről, illetve féltik a magyar kosárlabdát, amit én egyáltalán nem így látok, mert úgy érzem, hogy most a vidéki bázisok, hogyha beindulnak, akkor valahogy a közönséggel együtt lehet ezt csinálni. Megmondom őszintén, vérmes reményeink nincsenek, de ha netán egy olyan ellenfelet húznánk ki, aki hasonló képességű, mint mi, lehet, hogy elképzelhető, hogy túl tudunk jutni. Nyilván egy Tel Avivban, egy Cibonán nem tudunk túl jutni, ezt senki nem várja tőlünk. De hazai pályán valószínű, hogy több csapata fel fog tudni venni a versenyt. Nekem ez a véleményem. Mi lesz akkor, hogyha ne adj Isten, nem akarom az ördögöt a falra festeni, megméretik a BEK-ben a csapat, és könnyűnek találkozik. Mit szól majd ehhez a közönség? Hogy viszonyulnak hozzá? A mi közönségünk a vereséget is el tudja viselni. Ha egy jobb csapattól kapunk ki, a sportszerűen el tudja viselni. Én ezt nem látom a nagy tragédiának. Elképzelhető, hogy lesz olyan meccs a közeljövőben Körmenden, amelyen nem lesz teltház? Szerintem nem. Szerintem, aki az idén még nem váltott bérletet, valószínű, hogy a következő évben már bérletet se tud váltani. Itt most ez egy óriási dolog, és azt hiszem a fiatalságot megnyertük végig. És valami elindult. Valami. Azóta még kétszer emelhették a magasba a bajnoki serleget a körmendi kosarasok. Mindkét alkalommal újra több ezres tömeg köszöntötte és ünnepelte napokig a piros-fekete hősöket. De ahhoz foghatót, mint ami 20 éve történt a Rábóparti nagyközségben, kevés helyen élhettek át a sportét rajongók. A hit, az elszántság, a csibészes, majd én megmutatom mentalitás, a Rábaparti finesz, mind-mind benne volt abban a földön túli boldogságban, ami néhány napra a felhők közé, és azóta is a kosárlabdázás patinás városai, fővárosai közé emelte Körmendet. Bajnok lett a csapat.